Forog! És ne a nap felé, hanem jöjjünk át erre az oldalra. Figyelj, akkor ne erőltesd itt az alacsonyt a körforgalom felől, a másik irányból gyere. Itt viszont próbálj egy kicsit oh! Magasságért is kell még expo? Nem. Csak kanyarba kicsit furcsán viselkedik. Nagyon kell neki ez a festés, hogy egyértelmű legyen. Hát ez még súlypont probléma. Hello! Szerintem még súlypont problémái vannak. Mint egy kicsit hátul lenne. Aha. Pedig most 3 cella nehezebben repülöd. Vagy nagyon hátra toltad akkor a 3 cella miatt? Tedd le és told előrébb egy picit.